Elindulok? Igen. Tudod? Igen. Ja, jó, akkor. Sziasztok! Én vagyok Sviki Báj, és megkérném azt a kedves Danit ott a háttérben, hogy ne dobálja a korongokat ide fel a színpadomra. Ameddig ezt elviszik, addig mindjárt bemutatom. Na, hát be is mutatkoznék. Én vagyok Sviki Báj, a nagyon csuki, nagyon erős, nézzétek, milyen muszkül van. És írtó cuki babát. Nézzétek, én az ilyen erős nagy baba vagyok. Szia! Itt a pupsi gyerek, látjátok, milyen szép? Olyan szép, hogy olyan nincs a világon. És a előbbi korongokkal kapcsolatosan, hogy azokat a korongokat ki nem állhatok, utálom őket. Úgyhogy ha még egyszer meglátom, hogy valaki feldobálja azokat a korongokat, én megszúrom. Így van. Na. Nekem szép zöld szemem van, nézzétek. Itt egy szép pattanás, amit kéne átadok. Ott van születése óta. Egy éve már. Popsi jele. Itt lassan lesz egy szép karácsonyi műsorom is. Az nagyon szépen. Remélem eljöttök sokat. Megnézitek ezt a videót nagyon sokat. Mert ha nem nézitek meg, kibököm a szemeteket. És a karácsonyi műsornak az időpontja nem más, mint december 24-e, azaz Szenteste. Mi van? Én vagyok az egyik legcuki pónia már is Balival, és ha lehetséges, majd bemutatnám a barátaimat, akikkel egy fedél alatt élek. Bemutatom először is Gülücke Matatót! Gülücke Matat! Gülücke Matat! Az a fajta neve. Gülücke Matat! Kérem, fáradjon a színpadra! Gülücke Matat! Kérem, fáradjon a színpadra! Na, vedd el ezt az éjjel zabdát! Éj, Gülücke Matat, de szép vagy! Ülj oda! És most bemutatom Grizzly! Bemutatom Grizzly! Grizzly bundás kenyeret! Éj! Ilyen kenyér! Meg vagy? Előtt? Jó, kettőt? Na, és most egy kis szünetet tartunk. Maradjanak itt velünk a reklám után. És már vissza is tértünk. Hiszen a Dani már megint ide sodolta a hülye kolongjait, én meg mondtam már egy jó pár szó, hogy utálom ezeket a hülye kolongokat. Hát ez nem igaz, komolyan mondom. Ez egy fiúkás. Ja, és kint a stúdióban lévőknek mondom, hogy nem tudtam szemetelni, mert ez egy stúdió, és a stúdióban bárki elcsúszhat. Ja, és ezt elfelejtettem mondani, hogy egy új stúdióban vagyunk, nézzétek milyen szép falunk lesz. Díszlet. És a padló is milyen isteniem finom. Na, tettek vele.
Bundiék még mindig egy kicsit vészenek, nézzétek. Na. És itt a forgatónk, aki forgat, mutasd a kamerát magadnak. Hogy így meg. Akkor a Dorira. Dori, a Dorira. Nyara! Jó, oké. És most akkor egy kicsit pattogunk. Gyertek, pattogjatok el. Én vagyok a kicsi pattogó. Én vagyok a pici pattogó. Én vagyok a pici pattogó. Nézzétek a popsérelmet. Én vagyok a pici pattogó. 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 Reklámot folytatjuk. Visszatértünk, és egy kis zenét! Leállna a zene, és akkor kérdezni, hogy miért áll le a zene. Miért áll le a zene? Na jó, mindegy, adjatok békét! Várj, hogy lehet állítani? Ja, végre!
Olyan, nagyon finom volt ez a maci kávé. Tele vagyok, nem tudok tovább beszélni. Ezért most inkább elköszönök tőletek. Sziasztok, legyetek jók, énekeljetek velem minden nap, és írjátok be azt az oldalt a neten, hogy www.mylittlepony.com. Így azt mindenképpen találtok, főleg engem. Vagy beírjátok azt a keresőbe, hogy SWEETIE, vagyis Twitty, BLLE, vagyis Bell. Vagy ez, hogy Sweetie Bell, és akkor ott ki fog jönni egy csomó Sweetie Bell, vagyis én. Jó szórakozást, sziasztok! Ne felejtsétek el mylittlepony.com www.mylittlepony.com Ne felejtsétek el!